utálója az első leg. És ez most jó. 180! 7. Dupla 10. Az most jó. 1-1. Negyvenöt. Dupla 4. Megvan. 2-1. Ott van. 3-1. És utáló kezdi 180-nal. $180? Mi van itt? Marad. És akkor nézzük a 72-t. Dupla 20. Azt most kidobja a sutáló. 3-2. Mai napra. Ez a dupla 8. Megadta magát a dupla 8 végre. Végső szóra. És ezzel pedig Szőke Petya lett a második 23-as verseny végeredmény, vagy verseny győztese a fiúknál. És akkor gyors eredményhirdetés is következik itt a színpadon, úgyhogy én már megyek is segíteni ebben. Köszönöm a figyelmet, Bódri Hádot hallottátok. Holnap